A város végig csupa szürke ház, a részegekre angyalka vigyáz. És a villanyfényben, mint aranykehelyben alusztak a tűzfalak, háztetők. És a sorompon túl ében szín lepelben zizegnek a láthatatlan mezők. A messzeség öblén pár pislafény ég, mögöttük nyugodt mélység, a sötétség. Ha becézésem és csókom se kell, kicsi lány, mivel ringassalak el? Ha elzárt tőlem a buta lakat, lesajnál minket majd a virradat. Bámuljuk egymást bóstakodva, és szánk sarkát bontja már a nevetés. Te, ha hiszed, ha nem hiszed, úgy szeretem nevetésedet, mint kin ezt az éjszakát, a lámpavilágos éjszakát. Aranypor málik az éj válláról, s szemközt a sarkon, a cégtábláról, furcsán szökken a pentameter sor elő. Tóth Gyula ádogos és víz vezeték szerelő. A nevetésed is ilyen bolond. Mindenre illik, és semmit sem mond. Üldögélünk csendesen, két jó gyerek, rendesen. Messzi kocsmazene halszik, s a környéken minden alszik. Az alvókban odaállt, mélyen alszik anyukád. S szomszédban a vakos néni, ferdeszájú vígláb néni. Balog úr, a vasutas, imádód, a kisinas. Itt is, ott is, emitt is, amott is, bajszos rendőr őrzi az álmot. Nagyfülű bagoly őrzi az álmot, mint kin ezt az éjszakát, lámpavilágos éjszakát. Itt is, ott is, emitt is, amott is, dongnak az öreg fali órák, bánatos hangú inga órák fodrozzák az éjszakát. Alvó lélek, kúsz a tájon, álmodon, mint pókfonálon, hus, hus. Föl a légbe visz az út, tág a lég, tág az út, tág a lég, tág az út. Hozd az örömöt, hozd a bút, hozd az örömöt, hozd a bút, hus, hus. Nézd, a ház, mint a felhő, fénycikáz, mozdul, mint a barna béka, vele mozdul az árnyéka, és belőle alvó lelkek párolognak, légbe kelnek a kéményből, mint a füst az ereszről, mint ezüst szál a kövérvavos néni, deszkavékony vígláb néni, és köröttük nagy sereglibben szökken, hempereg. Né, a gőspék ketté bomlott és kergeti önmagát. Balog úr a templomtornya fújja, mint a furuját. Azt fújja, hogy ne sirasson. Mégis könnyezik belé. Ott meg a cukrász kisasszony tipeg fejjel lefelé. Víglám néni peckes módon sétálgat a sürgőndróton. Kridoninja lyukas hordó, kezében egy napraforgó, vékony nyakán férfi gallér, oldalán egy szép gavallér. Végláb bácsi nagy kesergő kuporog egy lámpaernyőn, nézi párját. Lássa kérem, parádére megy a pénzem. Nekem pohár sörre sincsen. Neki fodrász, ruha, minden. Én megmondtam már ezerszer, hogy hibás a mai rendszer. Államreform kéne. Régen. Persze nem hinték. Na, tessék. Adó, lakbér, nem csak késik. Öt gyermekem van, kérem.
Oda néz, szőzbogár, ott a boltos lánya áll. Boltnak hisz egy fecskefészket, benne várja a vevőket. Ez már mégis hajmeresztő, hogy most senki be se néz. Majd belép a szívdöglesztő hollywoodi filmszínész. Kérek 9 fokkefét, ráadásul a kezét. Röptük össze-vissza húz, rá ne néz, mert megvakulsz. Mogyorópár ez alatt megfogott egy sült halat. Tanár úr, tudná talán milyen hal ez? Macska cápa. Rá van írva uszonyára, de nincs itt az ókulám. Pál örült, hogy futhatott, és szekundát nem kapott, és a ritka állatot vezeti egy hosszú hídon. Majd vadászni megtanítom. Teljes ember a kéményen üldögél, mint nyári réten. Kisgyermek lett újra szépen, mézes kenyér a kezében. Távol, öreg bükkfa alatt labdázik egy fiú csapat. Ő a szemét rajta felejti, mézes kenyerét halkan lejti. Kicsúszik alól a lét, meg a kémény, és eltűnik az éjcsip kéményén. És erre arra az alvó csapat potyog a falról, mint a vakolat. A villanyfényen átdereng az ég, és a városon túl látszik a vidék, a dombok gyengéd rajzú háta, és elcsitul az alvók karneválja. Jön a sodrógép tompa morallyal, mögötte a hajnal fut lobogó szőke hajjal. Csörömpöl a reggel, száll a fény. És az éjtág csodát, ezt a furami csodát ketten láttuk. Te, meg én.